Egy kisebb szünet és rengeteg esemény után ma végre visszatértünk. Megmutatom nektek, hogy kell hortobágyi húsos palacsintát készíteni. Ehhez alapvetően szükségünk van palacsintára, húsira a pörköltből és egy szószra, ami a pörkölt szavból fog készülni. Első lépésként a pörköltet fogom feltenni, ugyanis ennek viszonylag sokat kell főnie. Ehhez először össze kell darabolni apróra a vörös hagymát. Ez sokaknak gondot okoz, ugyanis a hagyma rétegei így össze-vissza csúszkálnak darabolás közben. Én úgy szoktam csinálni, hogy nem vágom le a hagyma végét, hanem csak félbevágom úgy, ahogy van, megpucolom, majd pedig úgy, hogy nagyjából egy ujjnyi részt egyben hagyok, csíkokban bevágom a hagymát. Utána már csak a másik irányból apróra kell darabolni. Érdemes előre összevágni minden más hozzávalót is, hogy később ezzel már ne legyen gond. Egy rendes pörköltbe kerül még paprika, paradicsom, fokhagyma és persze a húsi. Ezeket most mind apró kockákra vágom. A paprikából kivágom azt a fehér csíkot, amin az apró kis magok vannak, a húsiról pedig levágom a nagyon vastag, fehér, zsíros részeket, majd pedig pici kockákra felvágom ezt is. Amikor ez mind megvan, akkor kevés olajon vagy zsíron a hagymát üvegesre pirítom, majd pedig erre mehet rá a paprika, és amikor kicsit ez is megpuhult, akkor ráöntöm a paradicsomot és a fokhagymát. Ezeket jól összerotyogtatom, belekerül a só, a bors és egy kevés fűszerkömény. Utolsó lépésként a piros paprikát fogom rászórni, azonban ezt éppen csak átforgatom a zöldségekkel, majd öntöm is rá a vizet, mert hogyha a piros paprika leég, akkor keserű lesz az egész pörkölt. Szóval piros paprika, majd víz, jól átforgatom, hagyom egy kicsit elfőni, elpárologni róla a vizet, és mehet bele a húsi. Ezt is jó alaposan átpirítgatom, látni fogjátok, hogy a kis húsi kockáknak már minden oldala elkezd fehéredni. Azt majdnem elfelejtettem említeni, hogy én ehhez most sertéscombot használok, de készíthetitek akár marhából, vagy akár valami szárnyas húsból is. Amikor a húsi kellőképpen összepirult, akkor felöntöm vízzel, lefedem a fedővel, és kis lángon hagyom rotyogni. Addig pedig elmesélem nektek, hogy hova is tűntünk. Tulajdonképpen az történt, hogy fenekestől felforgattuk a közös kis életünket, amit 2 éve kezdtünk Székesfehérváron. Július végén szűk családi és baráti körben összeházasodtunk, bár nem volt ennyire komoly a dolog. Nagyon jól éreztük magunkat. Itt mi is azt gondoltuk, hogy elfogytak az izgalmak, de aztán Ricsi kapott egy állásajánlatot, ami azt hozta magával, hogy költöznünk is kellett, ahogy ő fogalmaz, Mordorba, mert hogy kicsit keletre jöttünk. A további izgalmakról majd akkor, hogyha aktuálissá válnak. Na most, hogy képbe kerültetek, és még mindig fő a pörkölt, elkészítjük a palacsintát. A palacsinta tipikusan olyan, hogy ahány ház, annyi szokás. Talán erre a legnehezebb receptet írni, hiszen mindenki érzésre szokta készíteni, de természetesen a videó alatt meg fogjátok találni, hogy én miből mennyit használtam. Összekeverem a tojásokat tejjel, cukorral és sóval, majd pedig belemehet a liszt, és a végén kikeverem a szódával. Kicsit félreteszem állni, előfordulhat, hogy itt még sűrűsödni fog, de semmi baj, sütés előtt keverünk bele még egy kis szódát, hogyha szükséges. Alapvetően mindenki a vékony palacsintát szereti, de itt most nem baj, hogyha egy picit vastagabb lesz, ugyanis össze kell tartani a tölteléket. Egy olajos ecsettel kikent palacsintasütőben megsütöm a palacsintákat. Nem kell őket feltétlen teljesen készre sütni, ugyanis betöltve még majd be fognak kerülni a sütőbe is. Ha ez megvan, akkor már nincs más dolgunk, mint hogy a pörköltből a húsit kicsit lecsöpögtetve a késes aprítóba szedjük, majd jó alaposan összedaráljuk. A pörkölt szaftot leszűröm, és tejföllel jó alaposan kikeverem. Mivel nem lett elég sűrű a pörkölt szaftja, ezért érdemes még sűríteni rajta, ehhez pedig fölteszem egy kis lábasban melegedni, majd egy kevés pörkölt szaftot kikeverek keményítővel, még egy kis piros paprikával, sóval, borssal, majd amikor a tejfölös szaft felforrt, akkor jó alaposan besűrítem a keményítős keverékkel. Ezt folyamatosan kevergetni kell, mintha csak pudingot főznétek, és amikor 1-2 budjan, akkor le is lehet venni. Ebből az öntetből egy keveset hozzákeverek a ledarált húsihoz. Nem kell sok, éppen csak annyi, hogy kenhetővé váljon ez a húsis massza. A palacsinta közepére nagyjából négyzetalakba kenek egy kis húsis tölteléket, majd pedig 4 oldalról behajtogatva kis batyút formálok belőle.
Ezek a kis csomagok mehetnek egy hőálló tálba, és 200 fokon nagyjából 30 percig kell sütni őket. A maradék szaftot fel fogom használni a díszítésnél, de amíg sül a palacsinta, addig jöhet egy kis történelem a hortobágyi húsos palacsintáról. Sajnos rendkívül kiábrándító hírem van, ugyanis semmi köze a hortobágyhoz. Ez csak egy nagyon találó marketingfogás volt az 1958-as brüsszeli világkiállításra. Sajnos nem lett túl népszerű a hortobágyi húsos palacsinta, ugyanis mindenki úgy tudta, hogy az éttermek a maradék húsiból készítik, és ezen az sem segített, hogy nagyon sok receptkönyv úgy hivatkozott rá, mint maradékmentő étel. Az utóbbi időben azonban egyre népszerűbb, és az esküvőnkön is ez volt az előétel. Na, ahogy mondtam, a maradék szaftal feltállaljuk szépen egy tányérra a megsült kis batyukat. Ez többféleképpen lehet, mi most úgy csináltuk, hogy alulra került egy kis szaft, és belekerültek a batyuk. Csinálhatjátok fordítva is, hogy alul a palacsinta, és szépen lefolyik róla a szaft. A tálaláshoz használhattok még tejfölt is, én mondjuk nagyon sok tejföllel szeretem. Sajnáljuk, hogy a nagy sürgésforgás közben nem tudtunk nektek videókat készíteni, de szerencsére az élet úgy intézte, hogy most nagyobb hangsúlyt kap ez a hobbi, és folytathatjuk a kísérletezést. A hortobágyi palacsintánál kevés magyarosabb étel van, annak ellenére is, hogy nyomokban sem tartalmazza a hortobágyot. Hogyha tetszett nektek ez a jó kis magyaros adás, akkor nyomjatok egy lájkot, ha szeretnétek nézni minket továbbra is, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, és jövő héten találkozunk. Sziasztok!